Amely lánynak a párnája liba-liba tollal van tele. Barna legény, ha ráfekszik, jaj, de mélyen elalszik. Azért olyan híres, nevezetes a liba, sok szomorú vígverseket leír annak a tolla. Hallod, de Ágnes, te gyorsan mögnyőt ez a te köröszlányod. Most volt még kicsi, most meg már töltsük az ágyát a lakodalomra. Meg hát tudod, a lányok az ágy alatt is mögnőnek. Mint a most vitétük volna köröztöltetni a plébányos úrból. Viccösen, nagy büszkén. Ó, hogy nagy büszkén, úgy hiányzott ez a kisleány a beköséghől, mint vaknak a világosság 4 fiú után. No, csaptak is akkor a köröztölőt, hogy egy hétig mással se beszélt a falu. Még délután a szalonáig bandája is húzta haját. Ne is beszélhetünk, köröztanyám mesét, hogy a fiatalasszonyok úgy kibántak a plébányos úrra, úgy mög táncoltaták, hogy a létányját alig bírta este mög tartani. Ugyan már, Mári, hát én ott voltam azon a litányján. Hát olyan szépen mondta a plébános úr azt a rózsafűzét, mint ahogy máskor szokta. Jaj, Térus, hát nem a füzéröke volt a baj, a térgyeplése. Hát Ágnes, te úgy ülsz itt mellettünk, csak hát te nem emlékszel rá, te is ott voltál. Hát ott voltam, de hát már milyen régen volt az. Nem szerettél plétykálkodni, pedig a plétyka mög nyújtsa az asszonyok életét. Ez valami picológusok után. Jaj, hát akkor azért van itt ennyi özvegyasszony. Na, asszonyok, én meg azt mondom, most már töltsük ezeket a cihákat, hogy szépek legyenek, jó kemények, mikor visszük Barahóra őket a kocsin. Kemények legyenek, mint nászéjszakán a vőlegényúrunkba az akarás. Jó, kemény legyenek. Akkor még rakjátok bele. Ilona, mindig ilyenökön jár az esződ. Jó van, nekem már csak jár, tudod. Szád is össze-vissza. Hát ez az. Ne álmodozzál mindig, Ilona. Én azt mondom, hogy most énekeljünk már valamit. Énekeljünk már. Nincs is annál begyárosabb élet, ha egy kislány juhász legény szeret. Juhász legény lefekszik a gyökre, nem vágyik a singlőt levelőre. Nincs is annál begyárosabb élet, ha egy legény varró kislány szeret. Varró kislány zörgeti a gépet, zörges babám, ez a betyár élet. Varró kislány zörgeti a gépet, zörges babám, ez a betyár élet. Na mit csináltok itt, asszonyok? Hát töltsük a cihákat. Az elég kemény már ez a pár. Nekem is csak a kemény hiányzik mindig. Hiányzik, Ilonám. Nézzük inkább Kereke mennyasszonyunk szoknyája alja. Na, ugye? Szép kerek, reméljük csak hát. Az eleje nem mi? Reméljük.
Kerek az én szoknyám, hallja, de csuhalja. Nem jól áll a fejem, hallja, csuhalja. Gyere, valami gazit, mög fáj a szívem, te gyógyíts, mög ne csuhalja. Gyere, valami gazit, mög fáj a szívem, te gyógyíts, mög ne csuhalja. Kislány, csinos barna kislány, minek van oda jegyken? Néked varrom, csinos barna legény, hogy ne legyél a szerető. Varjál babám a 4 sarkában, 400 szagos rozmaringot, közepébe, a kellős közepébe, hogy a te szeretőd vagyok. Varjál babám a 4 sarkában, 400 szagos rozmaringot, közepébe, a kellős közepébe, hogy a te szeretőd vagyok. Azt mondjuk, ezek a párnák már képtelenek, táncoltassuk mögünknek. Táncoltassuk! Most már csak a mennyasszonyunkon, meg a vőlegényünkön múlik, hogy a nászénszaka után elmondhassák, 2-en feküdtünk, de 3-an keltünk. Engedje az Isten, segítsen!